Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában, ami a megszokottakkal ellentétben most nem egy retro autóról fog szólni, hanem egy egész korszakról, úgyhogy ellátogattunk ide Budapest október 6-a utcába, a Retro Élményközpontba, ahol Pucz Attila fog nekünk mesélni az egész múzeumról. Szia Attila! Induljunk is! Induljunk! Szóval bejöttök a Budapest Retro Élményközpontban, a bejáraton keresztül, akkor rögtön egy panel lakótelepen találtak magatokat, interaktív panel lakótelep, mert hogyha teszem azt, ezeket a vörös kis fogantyúkat megfogom és kinyitom, éppen itt, hát a kisdobosok dobja látható. Én még az a generáció vagyok, aki voltam kisdobos és úttörő is. Minden embernek ebben az országban van olyan rokona, vagy talán ő maga is, aki élt panelházakban, így igazából ezt a hangulatot szeretnénk itt visszahozni. Rengeteg ilyen kis ajtó van, amit hogyha kinyitok, akkor különböző sztorikat lehet látni. Nézzünk egyet, még egyet. Na mondjuk ezt így. Oha. Hát a Gyermekváros TV kamerája és mikrofonja, igen, már akkor is volt iskola TV, és aki komolyan vette, az ilyen kamerával vehette fel az adást. A vicc az egészben, hogy ma mindenkinek, nektek is a zsebetekben van egy telefon, ami sokkal jobb minőséget csinál, mind képben is, mind hangban, mint mondjuk ez a kamera. Szóval érdemes eljönni ezeket kinyitogatni, és minden le van írva 4 nyelven, tehát hozhatjátok a külföldi ismerősöteket, és most megyünk tovább. Elindulunk. Ugratunk egy pár évet, és ha ezt megnézzük, akkor az úttörők 12 pontja, erre én felesküdtem annó. Az érdekes, hogy az iskolában, amikor ilyen volt, akkor mindig jött egy valaki a fegyveres testülettől, minket egy tűzoltó avatott fel, tűzoltó testvér mondta az esküszövegét, és azt kellett nekünk vissza utánozni. Sőt, a legkiválasztottabb embereknek személyesen a tűzoltó kötötte fel a vörös nyakkendőt. Ha tovább megyünk, akkor itt még panelház hátán, és megérkezünk igazából egy klasszikus kasztihoz, csak hogy témába vágó legyen, egy Zaporozsec, ahogy ezt én hívtam, ez egy Zaporjóska. A legendát azt megtudtam, hogy nem igaz, hogy egy tankmotor hajtja, de hát nyilván az oldalon sokat olvashattok. Ezt a kocsit használták annó Budapest egyetlen Ferihegyi repülőterén, ami, ha már itt elmondom, a Ferihegy ki van írva mögöttem, ez az a felirat, ami ténylegesen, valójában ott világított Ferihegy épületén, az tulajdonosnak, Kovács Ákosnak sikerült megszerezni az igazi feliratot. Ez a kocsi pedig ilyen színben, ilyen festéssel, igazából a reptéren belül volt a szolgálati jármű, ez vitte a pilótákat, tehát nem ezzel mentek ki az utasok arra, akkor is megvoltak a korabeli Ikarus buszok, ha ma utaztok például, akármilyen géppel látok, de szerintem a Skoda Fábiák vannak. Ebben a múzeumban 3 kocsi van kiállítva, ez az egyik. Ez volt a földszint, megyünk feljebb, majd meglátjátok, elvtárs, vigyázz, botlás veszély ki van írva, és érdemes megnézni a padlókat, ez egy korabeli burkolási mód volt, mindenféle törmelékből megcsinálták a padlót, és ezt itt próbáltuk visszaadni. Itt pedig egy fotó alapján készített mozaik volt, hát az inkább az 50-es, 60-as évek hangulatát igyekszik visszaadni, éjjel május 1 a munkaünnepe. Én még kis úttörőként felvonultam nem kevésszer a felvonulási téren, ahol most éppen a Néprajzi Múzeum épül. Megérkeztünk az első emeletre, itt is panelházak fogadnak minket. Minden panelház más tematikájú. Egy érdekes szobor van mellettem. Sokan összekeverik, azt hiszik, hogy ő az Osztyapenko, ami az M7-es elején állt. Nem, az Osztyapenko így tartotta a zászlót, ő pedig így fut a zászlóval. Ő ott állt a Városliget sarkán, a Tanácsköztársasági Emlékmű, és a pesti név azt a nevet adta neki, hogy a becsületes ruhatáros, mert olyan, hogy éppen vinné vissza a kabátot valahova. Nyissunk ki itt egyet, ez igazából pasikat érdekel, akik katonák voltak. Hát mindenféle ajándéktárgy, amiket bártok, gyárak adtak. Itt, ha benézzünk, akkor hát itt már azért katonai cuccok vannak, katonai távbeszélő és katonai távcső. Tovább megyünk, de mielőtt mutatok valamit. Ez egy nagyon, akkor nem volt szonda, alkoholteszternek hívják az egészet. Bele kellett beszélni egy magyar gyártmányi mikrofonba, és akkor megmutatta egy analóg kijelző, hogy hány ezerék alkoholral vagy. Ezt tulajdonképpen nem csak a rendőrök használták, amikor az ember katonaság eltávozás után visszaérkezett, akkor a belépőnél bizony egyszer-kétszer bele kellett beszélni. Megmutatjuk, hogy miért is interaktív ez a múzeum. Megyünk panel, rengetegeken keresztül haladunk.
A múzeum interaktivitása tulajdonképpen abból jó, hogy egy valami nincs ebben a múzeumban, teremőrnéni. Aki nem mondja azt, hogy fiatalember, ne üljön már fel erre a motorra, mert nem szabad. Tessék eljönni, felülni. Igazából még egy valami hiányzik innen, egy olyan szélgép, ami a tankcsapda koncerteken mindig van, ahol Lukácsnak a haját fújja a hosszúoljaknak, és akkor be lehet dőlni, mintha motoroznál, és ha ketten vagytok, akkor akár még a csajodat is el tudod vinni, egy klasszikussá. Mondjuk az elég érdekes lehetett annó, nem? Belegondoltok egy ilyen kapszulában utazni úgy, hogy még beszélgetni se tudtok a másikkal, hiszen a menetcél az óriási volt. Tehát fel lehet szállni, ki lehet próbálni, remek élmény különben, és ahogy motoroztunk, megérkeztünk egy korabeli híradó stúdióba, 80-as években járunk, így nézett ki a Magyar Televízió híradójának díszlete. Ha az ember ide leül, és megnyomja mondjuk azt a gombot, hogy adás, és hogy csend legyen, akkor el tudod képzelni, hogy milyen érzés lehetett a korabeli hírolvasónak ezeket a híreket elolvasni. 2 óriási nagy kamerát láttok itt. Ennek az a szépsége, hogy ezek nem voltak a legegészségesebb kamerák, és igazából azért sugároztak is, és ma mindannyiunk zsebében lévő telefon sokkal jobb kép és hangminőséget tud produkálni, mint ezek a nagy monstrumok. Az egyik egy Canon, a másik pedig egy német kamera, stúdiókamerák ezek. Több ember kellett hozzá, hogy mozgassák. A falon pedig korabeli és ikonikus magyar televíziós műsorokat láthattok, valami állókép formájában, valami pedig mozgókép formájában. Régi reklámok, esti mese, Szeszélyes évszakok, a Magyar Televízió legnépszerűbb műsora volt, szombatonként ment. Interaktív játék volt, kapcsoltam Rózsa Györggyel, a Delta, Kodlék Júli, és hát az örökkéfű Dévényi Tibi bácsi, akit ti is ismertek. Ha eladjuk a tévéstúdiót, akkor megérkezünk egy nappaliba. Így néztek ki, vagy talán még így is néznek ki a nappalik manapság Budapesten. Réka, akármilyen női névvel ellátott szekrénysor, a tévének ki van állítva helye, és hát ami aztán igazán elmaradhatatlan dolog, és erre nincs is magyarázat, az üveghal, ami az én nagyanyám lakásában is Dabason ott volt a tévé tetején. Az egy ilyen monokróm változat volt, nem volt ennyire full színes. Ha ide érkeztek, akkor mindent ki lehet próbálni. Leültök, ha el vagytok, elfáradtatok, leültök, egy ilyen barátilag berendezett nappaliba, és megnézzétek azt, hogy milyenek voltak a hétköznapok, a kádári hétköznapok. Éppen az mondja a tévében, ha külföldieket akartok hozni, tegyétek, mert több nyelven is el van látva, ezt például angol felirattal lehet látni. No, ami még érdekes, ezt a hívtalán, ez egy státuszszimbólum volt, nem volt egy olcsó dolog, ez azért bőven 30 000 forint fölött volt 80-as évek vége felé, ami hát akkor az én anyukám keresett 3500-4000 forintot, ez meg majdnem a 10-szerese volt, ma már inkább a retro hifi gyűjtők szeretik. Nappaliból, ha megszomjazunk, akkor pedig fogjuk magunkat, és kimegyünk a konyhába. A legismerősebb dolog, mert amikor jönnek a látogatók, akkor szerintem mindig lehet érezni, nekem milyen volt, ma még ilyen van. Picikét itt, ugye ez talán a 60-as évek a Szaratov hűtő, aki még tud rosszul az eltőolvasni, hogy Szaratov, és ha kinyitod, mert nyitsz ki nyugodtan, akkor benne van a klasszikus kőbányai világos, a téli szalámis sajt, a csemegőborka, és a camembert sajt, ami 80-as évek közepén jött be, és csak egy személyes sztori. Az én anyukám azért nem vett nekem ilyet, pedig ezt szerettem volna, mert hogy az penészes, és olyat nem eszünk, hát penészes persze. Ez volt a konyha igazából, és ha megérkezünk, ha itt lenézünk a lábunk alá, a presszó rész van alattunk, és alatta van még egy szint, az a szovjet-magyar közös űrrepülős emléket mutatja be, most oda megyünk lifttel. És amíg liftezünk, sem maradunk néznivaló nélkül, hiszen most a kamerás mutatja, elindulunk, és egy 6-7 motor az bőven lesz. Sorba, motor hátám. Kilépünk, és 1980-ban vagyunk, amikor Farkas Bertalan és Valeri Kubászov, az első szovjet-magyar űrhajózási páros elindul az űrbe, és itt ebben a szobában ennek állítunk emléket. Interaktív a múzeum, meg lehet nézni például azt a sertéspörköltöt, amelyet a magyar egyik konzervátor, kecskeméti konzervátor gyártott nekik, ezt ették az űrben. Korabeli filmfelvételek, korabeli hangfelvételek mutatják, most épp az űrből kapcsolták Farkas Bertalant, és ami érdekes, itt van egy ruha, Belcinek, ugye mi Belcinek a ruhájának a hű mása,
Itt volt Farkas Bertalan egy pár hónapja, és akkor azt mondta, hogy minden tökéletes itt a kiállításon, egy valami nem, hogy neki akkor már bajsza volt, amikor fenn volt az űrbe, hogy másnap már itt is volt a maszmester, és oda varázsoltuk a bajszot. Mai szemmel furcsa tulajdonképpen azt megnézni, hogy egy nagyon jó minőségnek kilátszott, de csak egy bőrcsizma védte az ő lábát az űrben, valamint egy erős szövetből készült űrruha. Ezek már furcsák, és túlélte, mert megérkezett. Innen átlépünk a hétköznapok valóságába, egy igen-igen féltett helyszín. Egy korabeli pártiroda, konkrétan a Magyar Szocialista Munkáspárt Budapest 5. kerületi pártbizottságának irodájában vagyunk, ahol berendeztünk egy irodát, egy interaktív asztallal. Nézzünk meg egyet, remélem, hogy ti már elmutatok, már nagyfiúk vagytok, nézzük meg a 18-ast. Behúzzuk középre, 18 pluszos tartalom, új adat ráteszed, betölti, és már is, ha eljöttek a múzeum, akkor képet kaphattok a prostitúcióról, vagy az üzletszerű kélyelgésről. Ha ide megyünk a polchoz, egyik kedvenc részem, a korabeli brigádnapló, kiveszünk ebből 2, és akkor meg lehet nézni, a munkai brigádoknak kötelező volt kulturális eseményeken is részt venni, és ezt napló formájában megörökíteni. Szerintem ez olyan volt, hogy ezeket megírták, beragasztották, fotóztak, valaki géppel, valaki kézzel írta, utána becsukták, és a kutya nem volt rájuk kíváncsi. Ilyeneket is szerzett a múzeum, ha bejöttök, legyen időtök ezeket átnézni, mert igazán érdekes, és ma már nevettető kalandokat lehet találni. Kicsit visszatesszük, nehéz. Van még egy érdekes dolog, ezt keveset tudják, hogy ez mi. Ez a Telex gép. Ez egy nagyon hangos gép volt, 2 telefonvonal segítségével működött. Ha én itt elkezdtem gépen nagyon hangosan, a másik, a fogadóállomáson elhelyezett Telex is elkezdett ugyanúgy kattogni, tehát abból tudtam, hogy Telexem jött, hogy a gép kattog ezerrel. Ez ott a pártiroda, beültök, olvasgattok és láttok mindent. Megyünk igazából témába vágó egy Volga Gaz M21-es, nyilván ez az oldalon sok ilyet láttok, jogos lehet a kérdés, miért ilyen magas a kocsi, mert ebben nincsen motor, ebből a motort kiszedték, mikor lehozták, pontosan azért, hogy be tudjon ide férni. Ez az egy, amiben nem lehet beülni, ezt meg lehet csodálni, ezt a gyönyörű kocsit, mire volt képes az akkori formatervezés, és ez pont egy fodrászat előtt és egy Keravél kirakata előtt áll ez a kocsi. Ezt igyekeztünk úgy berendezni, hogy a 80-as évek, 70-es, 80-as évek kínálata legyen benne. Ugye például a porszívó sarokban az 70-es évek, Jonas TV 80-as évek, a telefonok is a 70-es, 80-as évek, és hát így nézett ki, amikor a körúton sétáltak az emberek, akkor ilyen kirakatokat nézhettek. Amit mögöttem láttok, ez a felvonási tér, ami most ugye jelentősen átalakulóban van. Van egy tribűn, a fölmentek, és lehet integetni a szeretteiteknek. Tovább megyünk. Itt azért van egy érdekes információ. Benzin, 1 liter ára 12 forint 20 fillér. Valószínű, hogy erősen a 70-es évek, 80-as évek fordulóan járhatunk, akkoriban kerülhetett ennyibe a benzin. Ez van beállítva, ez egy régebbi benzinkút. Ha a családdal jöttök is érdekes, mert egy kirakat is van mellettem, egy korabeli játékbolt kirakata, ahol hát a teljesség igénye nélkül a korabeli játékválaszték látható. Amik itt vannak, azok nagyjából mind a KGST, tehát a keleti blokk országaiból származó játékok. Koncentráltunk a magyar játékokra is, ez például, aki 70-es években született és fiúgyerek volt, ez az úgynevezett közlekedési játék, ez nagyon sok házban megtalálható volt, fel kellett húzni a kocsikat, és mechanikus csapdákkal vagy megállítók segítségével tudott körözni ez a kis forgalom itt a híres budapesti helyszíneken. És telefon, még megnézzük a telefonokat, nézzük meg mondjuk egy ilyen ezt a sárgát, ha fölveszed, most megnézzük, mi hallható benne. Ebben például eskütételeket lehet hallani. Emlékszünk, ezek a telefonok, ezek még az én meg 2 forinttal mentek, rajta is van. Az egy régebbi készülék, azért pedig tantusszal, tehát külön megvásárolható érmével mentek a telefonok. Most csak így végigruhantunk ezen a múzeumon tulajdonképpen, de azt hiszem, hogy el kell jönni, meg kell nézni, mert akit a régi kocsik érdekelnek, aztán érdekel a régi kor is, és megkapja azt a körítést, amikben ezek a régi kocsik működtek, hogy várunk mindenkit, szeretettel gyertek, aztán egy 2-3 órát töltsetek el, aztán fenn van a Retro Bistro, az meg egy szuper dolog.
Ennyi volt röviden akkor a Budapesti Retro Élményközpont. A legtöbb helyen általában a mosdót nem szokták mutogatni, de most kivételt teszünk. Én elköszönök tőletek, de mennyibe bár nézd meg, mert azt is igyekeztünk autentikus módon berendezni. Sőt, az odavezető út pedig moziplakátokra van kiszegélyezve. Örülök, Köszönjük hogy itt voltatok, szépen. és hát remélem a nézők is eljönnek majd, és megnézik a mosdót is. Na szevasz, menj be, nézzem, mert érdekes lesz.